Remélem lesz valami izgalom ebben a napban. Szia! Szia! Hogy ilyen korán bent vagy? Új főnök van. Tényleg? Engem nem is értesítettek róla. Na mindegy, akkor is társunk hozzá a munkához. Figyelj már, egy furcsa szigetet észlel a műhold. És ez hol található? A Bermuda háromszög közepén. Akkor szerintem meg kell nézni ezt a szigetet. Egyetértek. Oké, fegyverkezzünk föl. Ki tudja, mi vár ott ránk. Rendben. Na, irány a helikopterhez. Na mi van már? Ma még felszállunk? Na végre, nem hogy lehet elfelejteni itt történt tankolni. Jó van, bocsánat. Csani, próbálj letenni oda a gépet. Rendben. Úristen, Csani, mit csinálsz? Úristen! Nem tudom. Csani, hogy tudtad letenni így ezt a gépet? Nézd meg! Szétrobbant az egész! Nem tudom. Szesse mind hulkám. Valamerre. Mi van, elharaptad a nyelvedet? Nem tudom. De így most hogy fogunk hazajutni? Nem tudom, de nagyon fránya idő van itt. Ez az, hogy esik és megfagyok, hát... Menj Hideg van. előre! Te rohadék. Esik villám. Ha túléljük, elveszem a helikopteres jogosítványodat. Rendben. Ja. Foly. Ennyire. Jaj. Márkusz? Igen. Szerinted az mi lehet ott fenn? Nem tudom, de lehet, hogy ellenséges területen lennénk. Ah! Ah! Csani, fent vagy? Igen, Mi történt? nem tudom. Na végre, hogy itt vagytok. Már azt hittünk, túl nagyot ütöttünk. Tudjátok, nem szeretjük az idegen látogatókat. Ezért mindketten itt fogtak megrohadni ebben a börtönben. Ó. Tudtam! Ez az egész már, az egész sziget már nekem gyanús volt. Figyelj, ezek a hülyék itt hagytak egy chestet, és van benne egy csákány. Ezzel megszökhetünk. De várjál, először pisilnem kell. Ne less. Oké. Na, akkor gyere. Na, gyerünk. De először menjünk el a cuccainkért. Nincs csak kis cuccaink, te. Nem emlékszel? Inkább nézzünk egy raktárt. Gyere csak. Itt van egy. Gyere, hosszuk el. Nagyon jó. Na, így né. Na most fel is veszem. Na, oké. Szerintem most akkor meneküljünk. Aztán majd gondolkozunk, hogy mi legyen a továbbiakban, okés? Menj. Na gyerünk. Futás. Szerinted észrevették, hogy elszöktünk? Nem tudom, csak fussál! Go, menjünk! Gyere, Jaj. Jézusom! Soha meleg van ebbe a dzsungelbe. Jaj, Az. víz! Gyere már! Ne fürödjél! Na gyere, keressünk valami menedéket, hát nem, gyere, menjünk valami barlangot, hogy mit tudom én, csak valamit. Az jó lenne egy barlang, az jó lenne megszállni. Jaj, Istenem. Jaj. Az... Jaj. Gyere már! Kitörtem a bokámat is. Gyere, látok valamit, jössz? Nézd már, mi van itt. Nem látlak. Hol vagy? Gyere már, itt vagyok, gyere. Jaj! Jaj, nézd már, itt egy barlang. Itt megbújhatunk. Gyere. De jó. Istenem. Nézd! Ott egy láda!
Vajon mi lehet benne? Nem tudom, nézzük meg! Azt a mennyi dolog! Pakoljuk ki! Ezek Ojjjjjj! Nagyon jó. Hát az. Na izé. Te is hallod? Arrohattak, megszöktek, kiengedni a kutyákat és utánuk. Gyerünk gyorsan. Gyerünk, menjünk, keressük meg őket. De jól van, jönnek. Gyertek, kiskutyák, gyertek. Merre lehetnek? Merre mentek? Nem tudom. Szerintem abba az irányba. Rendben. Menjél, főnök, vegyek utánad. Én is hallom! Gyorsan nyomunk vannak, menekülnünk kell, gyere utánam, kövess! Jézusom, menekülj! Á! Jézus. Pókáló! Júj! Gyere már így vízre utolérnek, basszus! Futnunk kell! Siess család! Rohadjál meg tüjeim, de már lőnek ránk! Észrevettek a... Á! Gyere! Bugos! Siess! Futás, követsz, jössz! Gyere család! Gyere! Isten! Ez a dzsungel! Jó, kiértünk a dzsungelből! Futás! Futás! A francba! Ezt nem hiszem el, még a kutyák is megdöglöttek, hát még ezek is elszöktek. Hát rohadjon meg az egész világ. Keressük meg őket. Futás! Futás, Sani, futás! Basszus! Meneküljünk! Mindjárt utolérnek! Mindjárt utolérnek! A francba! Jézusom! Futás! Jézusom! Hol vagy, Csani? Ja, itt vagy. Na, innen nem menekültök. Arra ne vegyél mérget! Miért talán leugrotok? Köszönöm itt! Na gyere, ugorjál, mi van? Nem mersz? A francba tudja, hogy nem ugrok utánatok. És mi lett? Rohadjatok meg! Amúgy mi lett a másik folytasoddal? Megették a kutyák? Te rohadék! Na, meneküljünk! Mindent! Menj a! Futás, Sani, futás tovább be az erdőbe, gyorsan! Futás, gyere! Gyere, Csani! Na, Csani, most mi legyen? Kezdek éhes lenni! Mi legyen szerinted? Hát amikor így futottunk ki, akkor láttam egy ilyen egy ilyen kommunikációs szobát, onnan tudunk kérni egy helikoptert, és aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Na, mit szólsz hozzá? Jó. Na, akkor gyerünk! Induljunk! Gyere, jössz? Indulunk a bázisra? Ellenségesre? Jössz Igen. csak? Jössz? Fölrobbantjuk? Vagy mit tudom én, csak hívjunk helikoptert. Na gyere! Futás! Fussunk! Reméljük, a útközben találunk valami kaját. Nem hiszem. Várjál, nálam nincs kaja sajnos. Nekem van egy- basszus. Valami kenyér. Nézd már! Itt van izé! Mi történt vele? Ez elaludt? Alszik! Ez elaludt. Öljük meg, gyere gyorsan, elaludt! Öljük meg! Ez a... Mi vagy a jó Mondd el a cuccok? krumpli, tessék, egyél! Na gyerünk, az elaludt, nézd Gyorsan meg. megeszem. Na gyerünk, futás. Gyerünk. Hú. Várj meg! Gyere, jössz? Gyere. Úristen, dzsumbuj! Basszus. Alig találok ki én Nem is. látlak! Jaj. Gyere, nézd a nevemet! Fölötted vagyok. Látsz? Csak itt Igen. vagyok! Azt hiszem valamerre volt a bázis. Ott van a dolgálatoron. Már látom. Közben eszem a gyereknek a kajáját. Jaj. Úristen, örök dzsungel. Gyere, csak szép csömbben. Basszus, haldoklom, mondjam a kaját! Már nincs kajás, halok. Ennyi. Ne! Jó, az is jó. Ott van még!
Ó, csirke. Meneküljünk. De basszus, hogy mérgezés. De szerintem romlott. Ó, várj, ez a tenger, nem erre. Akkor erre. Ugye ilyen büdös. Új, romlott csirke. Csávónak 2 napja a tatyóba volt le. Ott van, gyere. Romlott csirkemel. Gyere, utás. Gyere. Úristen, itt már fény. Hol a bejárat, Csani? Hol a bejárat? Te ilyen be lehet ugrani? Nem érdekel, betörök. Nincs valami kajád be. már? Gyere gyorsan, nem, nincsen, ugorj már be, gyere már! Hol vagy? Itt ugorj be, gyere, itt! Itt, gyere, Hol ugorj be! nem látom? Csani, itt vagyok pont a nuknál, ott voltam mellette, gyere már vissza! Itt ugorj be! Csani, itt volt a nuk, te hova mész már megint? Csani! Nem látlak. Ja, jó. Vigyázz, ott van a izé! Vigyázz, ne vegyen észre, vigyázz, ne vegyen észre! Ott van, vigyázz, ne vegyen észre, na, figyelj, itt kérjél segítséget, gyorsan kérjél! TNT bekapcsolása, ne húzd meg. Gyere, írjad vele, hogy írj valami koordinátát az egyik hegyre ott a vizesésnél. Hogy oda jöjjenek értünk. De siess. Ajaj, gyanút fogott. De lehet, hogy nem. Beírtad? Itt ide, akkor beírom én. Én nem tudok. Nem tudok. Gyertek, értünk. Siessetek. Oké, na, várjál. Most Nincs is elő kar. van a tatyód már. Mi? vagy Szóval hátul? nincs is. Csani, hol a kar? Nincsen kar. Jaj. What is that? De akkor itt miért írja azt, hogy van egy kar? Jaj. Jaj, most itt... Ez szerintem csapda. És ott van. Ott van. Jaj, itt jön! Maradj csendben. Maradj már csendben. Hopszi. Várjál. Ajaj. Nincs már egy kar. Nincsen kar. Szerezni a gyorsan valóban, biztos van valahol a zsebedbe, keresd meg Jaj, gyorsan. ezt kell. Nálad minden szokott lenni, gyorsan keressél valami kart és tegyük már oda. Gyorsan! Nálad minden van a zsebedbe, keressél valamit a zsebedbe, gyorsan! Nem találok. Csani! Keres valamit a zsebedben! Jó, értem. Szerezzél! Gyorsan addig. Ide lőd, de szerintem nem látod, mert csak gyakorol. Márkusz, találtam egyet a Zsír, zsebemben. király vagy! Gyorsan tedd oda! Gyorsan, tessék. Hogy te hova tegyem? Csak nem tudom, tedd oda, vagy nem tudom. Ide. Tedd oda. Oké. Csani, szerintem tegyük egyet fejbe ezt a kart, jó? Majd ez legyen a tábla alatt, jó? Hol van? Nálad van? Aha, Akkor tedd már tessék. oda. Elrakom. Na, figyelj. 3-ra húz meg. 1. Aztán futás rögtön után. Ki húzza meg? Te. Jó. 1. 2. 3. Menjél! Futás! Fuss! Futás! Gyerünk! Azért megfizettek, köcsögök. Fú, de ha elkapom őket. Gyere, hogy fussunk! Már itt Futás! van! Ott a helikopter vár ránk! Futás! Fuss! Jaj, rossz irány! Gyere már gyorsan! Gyere! Ott van mögöttem a nyolcomba! Gyere már! Ugorj be gyorsan! Menj innen! Gyorsan! Mondok, menjünk már! Itt! Nem indul be! Van már! Miért nem megy? Beindult! Na gyorsan! Már itt van! Mit csinálsz? Egybe ott áll, basszus! Jézusom, Csani, indulj! Magad! Gyorsan! Menjünk vissza! Mi történt? Megszöktünk a szigetről, és ez a valami hülye nevű vezér meghalt. Ó, az jó. Jaj. Jól vagy? Jól, persze. Van valami jó hír legalább? Tudod mi ebben a legjobb? Na mi? Hogy fizetés
Gézsemelés! A fejem! A fejem! Jézusom, le kell feküdnöm. Mi az, hogy csak éjjel aludhatok? Na mindegy. Hát ez jó hír végül is. Igen. Jaj, Istenem. Na most mi legyen? Végre, hogy véget ennek az egésznek. Hát nem tudom. Én meg Hát- úgy érzem, hogy lábadozni fogok egy picikét. Úgyhogy ennyi is lett volna. Szia. Ja, hagyja lábadozni, menj már innen, te.